Sziasztok! Ma az Access testkezelésekről szeretnék egy kicsit bővebben beszélni, mesélni. Ugye az Access-nek a testkezelések is energetikai kezelések, ugyanúgy, ahogy a Bars vagy a Facelift. Az a különbség köztük, hogy amíg a Barsnál ugye a fejen lévő 32 pontot érintjük, a Faceliftnél a dekoltázs, illetve az arc területén kezelünk, addig a testkezeléseknél attól függően, hogy hol és miben szeretnénk változást elérni, vagy elindítani magát ezt a folyamatot, attól függően fogunk tenyérnyi területeket érinteni a testen. Bármennyire is testkezelésről beszélünk, az Access esetében ezek a kezelések nem kimondottan a testre irányulnak, ami azt jelenti, hogy nem a testben lévő, és hát testben lévő változást fogunk elérni, de nem feltétlen, tehát testhez, szervrendszerhez kapcsolódott, inkább így fogalmazok. Vannak persze ilyen kezelései is, amik kimondottan mondjuk az immunrendszerben, vagy adott szervrendszerekhez kapcsolódóan tudnak segíteni változást, folyamatokat elindítani, átalakítani, akár mondjuk egy megbetegedés esetén, nőknél esetleg nőgyógyászati probléma esetén, vagy bármilyen szervrendszerhez kapcsolódóan, akár az emésztőrendszerhez, vagy a hormonális rendszerhez kapcsolódóan is vannak testkezelések, amik kimondottan ezekben segítenek. Emellett viszont azokat is testkezelésnek hívjuk az Accessnél, amik mondjuk inkább egy életterületünkhöz kapcsolódnak, és nem kimondottan a testhez. Tehát amikor mondjuk például az agyalásból próbálunk kijönni, abból, hogy folyamatosan kikövetkeztetésekbe menjünk, hogy szeretnénk másokat mindig megmenteni, és ugye mindig másokat helyezünk magunk elé például, és ugye nem magunkat választjuk elsősorban. Van olyan testkezelések, amik ebben segítenek például. Tehát minden életterülethez kapcsolódóan vannak testkezelések, amik tudnak segíteni, tehát nem kimondottan a testben lévő szervekhez, szervrendszerekhez, a sejtekhez kapcsolódóan hozunk létre változást, hanem ugye ugyanúgy, ahogy a Bars minden egy-egy életterülethez kapcsolódóan segít változást létrehozni, és ezeket a törlési, oldási folyamatokat elindítani, a testkezelések célzottan hatnak attól függően, hogy miben szeretnél inkább változást elérni, és és ugye az a különbség még köztük, hogy addig, amíg a Bars kezelésnél ugye, ahogy meséltem, hogy a mappáról mappára haladunk végig, és töröljük azt, ami nem a miénk, és nem kell nekünk, addig, tehát ugye a Barsnál lépésről lépésre haladunk, és egyre mélyebbre kerülünk majd idővel, minél több kezelést kap az illető, annál mélyebben tudja ezeket oldani és törölni. Viszont a testkezelések pedig célzottan arra a területre hatnak, tehát itt nem kell megvárni azt, hogy majd a 4., 5., 6. kezelés után eljutunk ide vagy oda, hanem ha van olyan életterület, ahol mondjuk szeretnénk már most változást elérni, vagy hamarabb elindítani ezt a folyamatot, mint ahogy mondjuk a Bars kezeléssel eljutnánk odáig, akkor erre van lehetőség, hogy mondjuk akár a párkapcsolat területén elinduljon egy folyamat, és akkor ez szerint történik maga a testkezelés, vagy akár mondjuk a pénz, a bőség témakörét, hogyha érintjük, akkor erre is vannak testkezelések, amik ezeken az életterületeken segítenek célzottan. Tehát ez a különbség a testkezelések, illetve a Bars és a Facelift kezelés között. Ha tényleg fontos az, hogy valamely életterületen minél hamarabb elindulhasson ez a változás, és elkezd törölni és elkezd megszabadulni ezektől a nézőpontoktól, akkor a testkezelések erre tényleg tökéletesek lehetnek. Mindamellett persze, hogy nem csak ezt, hanem én ugye a Bars kezelést is javaslom, mert az tényleg minden egyes életterületünkön hat, és ugyanúgy hozzájárul a fejlődésünkhöz, az alakulásunkhoz, mint mondjuk egy testkezelés. Én mindhárom kezelést szoktam kapni, és adni is, úgyhogy akár a Bars, a Facelift és egy-egy célzottabb testkezelés is tud segíteni. Tényleg attól függően kell választani, hogy te melyikben szeretnél inkább
elindulni, hol szeretnél inkább nagyobb változást, és tényleg rengetegféle testkezelés, tehát több mint 60 féle testkezelés van, amik közül lehet választani, amiket lehet alkalmazni tényleg attól függően, hogy hol szeretnénk ezeket a változásokat először megtapasztalni.